városház ablakából tekintett le a tömegre, miközben a polgármester aláírta a 12 pontot, és felmutatta a sokaságnak. Üdvivalgás közepette az a hír kapott szájra, hogy katonaság jön, de egyetlen egy ilyet arcot sem lehetett látni, inkább többfelől hangzott az a kiáltás. Fegyvert, fegyvert, Budára, Budára, a hájtartó tanácshoz! Habár a magyar forradalmat leverték, azóta is úgy érezzük, hogy az erkölcsi győztesek a magyar forradalmárok voltak. Petőfi élő szelleme azóta is köztünk él, és reméljük, hogy a szellemében a költő mindig visszatér. Európa közepén élt valahol egy nép, hol felszántva határ, hol végtelen az ég. Nem kívánt más, csak saját hazát, hol övé a dal s a szó, hol aranyból, sárból született majd tudós és álmodó. Európa közepén nincs többé haza, kerékbe törte vágyait gyilkosok hada. Gyűrű fogta a szegény magyart, foly csak folyt a vér, vértanúk